szeretettel. Elérkezett a vers ideje is, mai műsorom versét is március 15 jeligére hoztam. Horváth Piroska, Pilvax legenda. Hogy az utókornak legyen mit mesélni, ott egy kávé mellett meg kellett beszélni. Majd kivonulni az utca emberéhez, őszinte magyarhoz, az elnyomott néphez. Így szólt hát Petőfi, tovább, talpra magyar. Rendületlenül hitt, tudta, hogy mit akar. Nemzetidentitást, független országot, összetartó erőt, igaz magyarságot. 12 pontban fogalmaztak reményt a március ifjak, nemzeti költeményt. Talpra állt a magyar, hívta a hazája, ne legyen hiába őseink csatája. Három szín kokárdát szívük fölé tűzték, hazánk akaratát sorok közé fűzték, piros-fehér-zöldben, trikolor fonatban. Magyarok istene ott él már sokakban. Messze vitte a szél a szabadság szavát, lágyan megfodrozta szép hazánk zászlaját. Szív tűztől izzott az ébredés virága, eszmedobbanástól magyar szín kokárda. Szemerkélő eső nép kedvét nem szegte, harsogta énekét, nemzetdalát zengte, fontos volt a haza, fontosabb bárminél. Március idusán, ott, a nemzetinél. Kedves nézőim, e verssel kívánok mindenkinek egy nagyon szép március 15-ét, még ha nem is ünnepelhetjük úgy, ahogy eddig szoktuk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottak, kívánok mindenkinek egy nagyon szép hétvégét, vigyázzanak magunkra, és vigyázzunk egymásra, hogy jövő pénteken újra egészségesen találkozhassunk. Viszontlátásra!